Indul a Stál konyhája, Magyarország legnépszerűbb főzőműsora. Egy különleges muffint mutatok ma, nyugodtan gondoljanak rá úgy, mintha a régi kedvenc, a konyakos megy egyszerűen átváltozott volna egy finom muffinná. Párizsi csokis muffin. Azzal kezdünk, hogy 10 deka étcsokoládét, minél nagyobb kakaótartalmú, annál finomabb lesz, apróra vágunk, pont úgy, mintha petrezselymet aprítanánk. Így, az apróra vágott csokit beleszórjuk egy tálkába, hozzákeverünk egy kis kávéport, így, és aztán jöhet fél deci forró víz. A forró víz az szinte azonnal feloldja a csokit, úgy értem, feloldja a kávéport és felolvasztja a csokit. Összekeverjük, egészen addig kevergetjük körülbelül 10 másodpercig, amíg a csokoládé tökéletesen fel nem olvad, és egy ilyen sima, egynemű keveréket nem kapunk. Gyors és fájdalommentes módszer a csoki felolvasztásához, hiszen nem kell vizet forralni, és aztán nem kell gőzön kevergetni az étcsokoládét. És jöhet a darabos megylekvár. A megylekvárhoz hozzáöntünk egy kupica konyakot, és jól elkeverjük vele. A konyakos megylekvárt magunk mellé készítjük, és haladunk tovább. Itt van finom liszt, ehhez hozzáteszünk egy kis sütőport, egy kávéskanálnyit, elkeverjük, majd egy csipet sót is. Ez a csipet só, ez pont arra kell, hogy kidobja az édes ízeket. Itt van a sütőporos lisztünk, a felolvasztott kávéscsokink, és a konyakos szilvánk. Akkor most jöhet a puha margarin, rendben, egy kis cukor, és tojás. Aztán még egy tojás, így, és robotgéppel a margarint, a cukrot meg a tojásokat összekeverjük. Ahogy elkeveredtek, hozzátesszük a konyakos megylekvárt, így, a kávéscsokit, és jöhet bele a sütőporos liszt is. Rendben, vissza a robotgép, az egészet simára keverjük. Először lassú fokozaton, hogy a liszt az ne szóródjon szerteszét a konyhában, aztán már lehet egy kicsit lelkesebben. Rendben, megvan a szép fényes tésztánk, vissza a kanalat, így. Elő egy muffin tepsit, látják, már ki van bélelve papírkapszlival. Ez azért jó, mert akkor nem kell utána a tepsit túlzottan mosogatni, hiszen a papírkapszli miatt nem fog beleragadni. A tésztát kiadagoljuk. Nos, a párizsi csokis muffinokat betesszük a sütőbe, és 20-25 perc alatt megsütjük őket tűpróbáig, azaz, hogyha beléjük szúrunk egy tűvel, akkor az a lényeg, hogy amikor a tűt kivesszük, nem szabad, hogy tapadjon rá tészta. Jó étvágyat! Továbbra is várjuk kedvenc receptjeiket. A győztes nyereménye majd a Budai Péter szakácskönyve. A műsor együttműködő partnere az Univer majonéz forgalmazója az Univer Produkt Zrt. A receptet és további információkat a www.stálkonyhája.hu internetes oldalunkon találhat. A műsort újra megnézheti a TV2 honlapján. A műsort a TV2 megbízásából a Stál Produkció készítette.